Látta már valaha, mivé teszik a vérnyomás csökkentő tabletták az ereit? Én láttam egy ember ereit, aki 8 éven át szedte őket. Pontosan az előírt séma szerint. Minden nap. És mégis az asztalomon kötött ki. 52 éves volt. Az erek belső fala tele volt mikrorepedésekkel. Ezernyi apró karcolással. Mintha évekig csiszolópapírral dörzsölték volna belülről. És minden egyes karcolásban parázslott a gyulladás. Nem ivott, nem dohányzott, sportolt, figyelt az étrendjére, mindent helyesen csinált. De a tabletták nem állították meg a pusztulást. Csak néhány órára csökkentették a számokat, az erek pedig tovább haltak. És ez történik önnel is, éppen most, amíg tablettákat szed, amíg kontroll alatt tartja a vérnyomását. Az erei tovább pusztulnak. A nevem Tamás Német. Intenzív terápiás orvos vagyok. 17 éve hozok vissza embereket a halálból. 5 perc múlva megtudja, mi pusztítja az ereit belülről, és miért nem állítják meg ezt a tabletták. A videó végére meg fogja érteni a vérnyomás kiugrások valódi okát, és az egyetlen módot, amellyel ezt meg lehet szüntetni, mielőtt egy éjszaka az utolsóvá válik. De először elmesélem, hogyan jöttem rá erre én magam. Tavaly én is a másik oldalon találtam magam. Hajnali 3 óra 40 perc volt. Ezt az időt örökre megjegyeztem. Egy furcsa érzésre ébredtem, mintha satuba szorították volna a fejemet. A szívem úgy vert, mintha maratont futottam volna. A kezem izzadt, a mellkasomban forróság. Felálltam. A világ elúszott. Oda mentem a vérnyomásmérőhöz. 2 próbálkozás, remegett a kezem. A harmadiknál a készülék ezt mutatta. 198/112. És abban a pillanatban nem fájdalmat éreztem. Azt éreztem, amit minden betegem érez infarktus előtt. Félelmet. Nem ideges félelmet, hanem állatit. Mert tudtam, mivel végződik ez. Én intenzív terápiás orvos vagyok, nem a magas vérnyomást kezelem. A következményekkel dolgozom. Az életért küzdök, amikor az ér már megrepett, vagy a szív nem bírta a terhelést. Százakat láttam, akik azt mondták, csak ugrál a vérnyomásom. Aztán egy órával később már a hozzátartozóikhoz mentem ki. És most én magam álltam ugyanazon az úton. A feleségem a szomszéd szobában aludt, nem ébresztettem fel, mert a szégyen erősebb volt a félelemnél. Szégyen, hogy orvos vagyok, és nem tudom kontrollálni a saját testemet. Szégyen, hogy bármelyik pillanatban összeeshetek, és a feleségem reggel talál rám. Reggel elmentem a kardiológushoz, nem válaszokért, tudtam, mit fognak mondani. De amikor orvos vagy, azt teszed, amit mindenki. Elmégy egy szakemberhez, vizsgálatokat csináltatsz, reménykedsz egy kezelési sémában. Ránézett az értékekre, megnézte a leleteket, és kimondta azt a mondatot, amit ma már minden második embernek mondanak. Túlterheltsége van, stressz. Az idegrendszere nem bírja. Kontrollálni kell a vérnyomást. Felírt egy szokásos sémát. Tabletta reggel, tabletta este, még egy, biztos, ami biztos. Nehéz munkája van, reanimáció, adrenalin. A szervezet nem vasból van. Szedje 8 hétig, könnyebb lesz. Eltelt 8 hét, nem lett könnyebb. Abba hagytam az alvást. Minden éjjel 3-4 óra körül felébredtem egy belső lökésre. Arra az érzésre, hogy a mellkasomban egy motor dolgozik. A fejem nehéz volt, mint a beton. És a legijesztőbb, elkezdtem azon kapni magam, hogy ezt gondolom. Mi van, ha nem ébredek fel? Láttam, mi következik ezután, mert ezt már 100-szor láttam, a másik oldalról. Először a kilengések gyakoribbak lesznek, aztán jönnek a mikroválságok. Aztán az erek elveszítik az utolsó rugalmasságukat. Aztán egy éjszaka, vagy egy reggel. Az ember összeesik, az arca félrehúzódik, a karját nem tudja felemelni. A rokonok pedig azt mondják, hiszen szedte a gyógyszereit. Szedte,
csak senki nem mondta meg neki, hogy nem azt kezeli, amit kellene. Egy éjszaka ügyeletben voltam, a reanimációra behoztak egy nőt, 58 éves volt, infarktus. Harcoltunk érte. A műtét közben a monitoron láttam az ereit. Mindent megtettünk, amit csak lehetett, de a szíve nem bírta. És csak amikor kijöttem a műtőből, akkor jutott eszembe, amit láttam. Az artériák belső fala tele volt mikrorepedésekkel, több ezer gyulladásos góccal. Ezt krónikus endotél-gyulladásnak hívják. De a legfontosabbat láttam meg. A gyulladás nem múlik el. Állandó. Ragacsos lerakódást hoz létre az ér falán, mint a rozsda belülről. És ez a lerakódás nem engedi az eret ellazulni. Az ér folyamatosan irritált. Folyamatosan össze van szorulva, mint egy megfeszített húr. Ezért történik meg, hogy nyugodtan ül, teát iszik, és a vérnyomás hirtelen 180-ra ugrik, ok nélkül. Ezért fekszik le este, látszólag rendben, majd hajnali 3:15-kor úgy ébredt fel, mintha áramütés érte volna. Ez nem misztika. A gyulladt ér állandó pániküzemmódban él. De ugyanazon az éjszakán volt még egy betegünk. Egy 75 éves férfi. Baleset után. Csonttörésekkel, de erős szívvel. És itt jött a paradoxon. Az ő vérnyomása egész életében tökéletes volt. Nem szedett tablettákat. És az erei úgy néztek ki, mint egy fiatal emberé. Sima, rugalmas, mikrosérülések nélkül. Néztem ezt, és nem akartam elhinni. És akkor megértettem. Minden, amit a magas vérnyomásról mondtak nekünk, hazugság. A hipertónia nem csak magas számok, ez az erek krónikus pusztulásának folyamata. Mikrogyulladás, amely évekig parázslik, láthatatlanul. Ultrahang nem mutatja ki. A vizsgálatok sem látják, mert sejtszinten történik. Képzelje el, az ere belső fala olyan, mint a bőr. Amikor a bőr egészséges, sima, rugalmas. A víz lecsúszik róla. De ha a bőrön állandó mikrosérülések, karcolások vannak, megkeményedik, hegesedik, elveszíti a rugalmasságát. Ugyanezt történik az ereivel. Amikor a belső fal folyamatosan gyulladt, az ér elveszíti a képességét, hogy ellazuljon. Összeszorul, összeszorul, összeszorul. A szíve pedig megpróbálja átpréselni a vért ezeken az összeszorított csöveken. Ezért ugrik a vérnyomás. Ezért dobog éjszaka a mellkasában. Ezért él együtt a vérnyomásmérővel, mintha egy gránát lenne. És itt jön a legcinikusabb rész. A tabletták ezt nem gyógyítják. Csak elfedik a tünetet 2-4 órára. Leesett a vérnyomás? Remek. De a gyulladás ott maradt. És tovább pusztítja az ereket. Minden nap, minden éjszaka. Képzeljen el egy kötelet állandó terhelés alatt. Minden nap tart egy súlyt. Úgy tűnik bírja, de a szálak elszakadnak. Egyenként, észrevétlenül. Kívülről a kötél épnek látszik, belül viszont már félig porlad. És egy napon elszakad. A terhelés alatti szakadás pedig stroke. Válaszoljon magának őszintén. Éjszaka ok nélkül hevesen ver a szíve? Hajnali 3-4 körül felébred, mintha ütés érte volna? Reggel nehéz a feje, mintha nem is aludt volna? Zúg a füle, mintha egy motor dolgozna benne? Amikor felkel az ágyból, elsötétül a világ a szeme előtt? Fél attól, hogy egy kicsit is megterhelje magát, nehogy felugorjon a vérnyomása? Ha ezek közül akár 2 kérdésre is igen a válasz, akkor az ereiben már krónikus gyulladás zajlik. Nem a kor miatt, nem az idegek miatt. Önnél, éppen most, amíg ezt hallgatja. Azt gondolja, hogy ez csak az idősebb embereket érinti? Nem.
Én hoztam vissza 42, 46, 51 éves embereket is. Erős, dolgozó embereket, akik mind ugyanazt mondták nekem. Doktor úr, nekem csak ugrált a vérnyomásom. Biztos az időjárás miatt. Szedtem a tablettákat, ahogy mondták. Most pedig otthon fekszenek, kanállal etetik őket, kísérik őket a mosdóba. Emberek, akik egykor eltartották a családjukat, most már a saját ingüket sem tudják begombolni. És ez rosszabb a halálnál, mert él, de mindenkitől függ. És tudja, mi a legijesztőbb? A legtöbbjüknek a leletei rendben voltak. A szívultrahang nem kóros. A koleszterin elfogadható. De az erekben ott volt valami, amit egyetlen orvos sem lát a rendelőben, papírok és leletek fölött ülve. Krónikus, láthatatlan gyulladás. Hallgassam most nagyon figyelmesen. Valahányszor éjszaka felébred, és érzi, hogy a szíve dübörög. Valahányszor felkel az ágyból, és elsötétül a világ a szeme előtt. Valahányszor meghallja azt a kellemetlen zúgást a fülében. Ez nem életkor, ez jelzés. A teste azt mondja, belülről szorítanak. A gyulladás lassan, de biztosan arra kényszeríti az ereit, hogy elveszítsék a rugalmasságukat. Keménnyé válnak, mint egy régi locsolócső a fagyban, és egy bizonyos pillanatban szétrepednek. Igen, lehet délután után nem kávézni. Lehet kevesebb sót enni. Lehet lassan felkelni. Ez tompítja a tüneteket. De ez olyan, mintha egy csőre ragasztana tapaszt, amely mindjárt szét fog robbanni. A megoldás 90%-a az, hogy belülről állítsa meg a pusztulást. És pontosan ezt tettem én. Amikor nálam megjelentek az első tünetek, olyat tettem, amit egy átlagos beteg nem tesz. Kinyitottam a gyógyszeres szekrényt, kitettem az asztalra 20 csomag a legnépszerűbb vérnyomás elleni gyógyszerből. Tudja, mi van a legtöbben? Ugyanaz az egy dolog. Átmenetileg kitágítják az ereket, vagy lenyugtatják a reakciót. Igen, a szám leesik. 1 órára, 2-re. De a gyulladás megmarad. És ezzel együtt az ok is megmarad. És akkor elkezdtem mélyebbre ásni. Elővettem a kutatásokat, a reanimációs jelentéseket, a halálesetek történeteit hipertónia megjegyzéssel. Mind ugyanúgy haltak meg. Mindegyiknél krónikus mikrogyulladás volt az erekben. De néhány esetben a gyulladás meg volt állítva. És akkor értettem meg, van mód a gyulladás kikapcsolására. Nem elfedni, hanem valóban kikapcsolni. Kapcsolatba léptem németországi és izraeli kollégákkal, akik ugyanezt látták. Összevontuk az adatokat. 3 hónap kellett, hogy összeállítsuk a formulát. Nem vegyszerekből, nem a gyógyszeripar új fejlesztéseiből, hanem abból, ami valóban működik sejtszinten. Mert az ereket nem elég egyszerűen kitágítani, az ereket helyre kell állítani. Így működik. Az alapja 3 természetes összetevő. Ismeri őket, de nem abban a formában, ahogyan valóban működnek. Gyömbérkivonat, de nem az, amit a teába tesz. Olyan koncentrációban, amely valóban hat az érgörcsre. Higítja a vért, és megszünteti az érgörcsöt. Szó szerint ellazítja az összeszorult ereket. Cink, aktív formában. De jut az ér falába, és belülről védőréteget hoz létre, mint egy páncél. Bodza, a virágok és bogyók kivonata. Sejtszinten csillapítja a gyulladást. Kioltja azokat a gócokat, amelyek évek óta pusztítják az ereket. Együtt rendszerként működnek. A gyömbér ellazít, a cink véd, a bodza eloltja a tüzet. A formulát B, C és E vitaminokkal erősítettük meg, de nem gyógyszertári szintetikus formában, hanem természetes koncentrátumokból. Mert az erek csak azzal tudnak helyreállni, amit felismernek. Nem a kémia által, hanem a természet által. Ez egy pontos formula, ahol minden összetevő erősíti a másikat.
Elneveztem Cardiform Ultranak. Nem azért, mert ez egy márka, hanem azért, mert ez az egyetlen formula, amely közvetlenül a gyulladást, a vérnyomás kiugrások valódi okát célozza. Összeállítottam az első adagot, és elkezdtem magam szedni, mert nem volt időm várni. Az első 2 nap semmi, 0. Már azt hittem, tévedtem, hogy a formula nem működik, hogy egyedül maradok ezzel, ugyanúgy, mint a betegeim. A 3. reggelen felébredtem, nem a mellkasomban lévő ütésre, nem hideg verejtékben, nem azzal a gondolattal, hogy még élek. Egyszerűen reggel lett, mint egy normális embernél. Felültem az ágyban, csend volt, a szívem nem kalapált, a fejem nem zúgott. Oda mentem a vérnyomásmérőhöz, 138/86, tabletták nélkül. A kezem nem remegett, újra megmértem, ugyanaz. És hosszú hónapok után először keltem fel úgy az ágyból, hogy nem volt ott az a gondolat, amely minden reggel kísértett. Mi van, ha ma az utolsó? Nem örültem, dühös lettem, mert rájöttem, ez működik. Csak eddig senki nem adta oda az embereknek. De én orvos vagyok. Egyetlen eredmény nem elég. Látnom kellett másokon is. Adtam a Cardiform Ultrát a betegeimnek, a legsúlyosabbaknak. Azoknak, akiket a rendszer már élethosszig tartó tablettákra írt le. És ezt láttam. Az első 3-4 napban mindenkivel ugyanaz történt, mint velem. Reggel felhívtak, és nem azt mondták, kicsit jobban vagyok, nem azt mondták, csökkent a vérnyomás. Egy dolgot mondtak, doktor úr, tegnap lefeküdtem aludni, és nem gondolkodtam azon, hogy felébredek-e. El sem tudja képzelni, mit jelent ez a mondat egy reanimatológus számára. Éveken át az ellenkezőjét hallottam. Doktor úr, féltem elaludni. Doktor úr, minden éjjel elbúcsúztam a feleségemtől, a fejemben. És most ugyanezek az emberek hívnak fel, és azt mondják, már nem félek. Ez történik. Az első napokban eltűnik az, amit minden éjjel érez, az az állati félelem. A szív megszűnik ok nélkül kalapálni. Lefekszik, és egyszerűen elalszik. Nem azért, mert kimerült, hanem azért, mert a teste már nincs pániküzemmódban. A gyulladás lassan visszahúzódik, és az erek hosszú idő után először ellazulnak. 1,5-2 hét után, már nem a vérnyomásmérőtől a vérnyomásmérőig él, a vérnyomás többé nem ugrik fel ok nélkül. Nem mindenkinek ugyanúgy, valaki a 10. napon látja ezt, valaki a 14-en, de a pillanat eljön. Megfogja a vérnyomásmérőt, ránéz a számokra, és először nem ijed meg. 1 hónap múlva újra tud élni. Fel tud menni a lépcsőn, haza tudja vinni a bevásárlószatyrokat, idegeskedhet az unokák miatt, elmehet sétálni. Nem fél minden hirtelen mozdulattól, nem gondolja azt, mi van, ha most felugrik, és vége. Az erek visszanyerik a rugalmasságukat. Újra úgy működnek, ahogy kell. Az egyik betegem, egy 67 éves férfi, akinek a vérnyomása 190-ig ugrott, 1,5 hónap után azt mondta nekem egy mondatot, amit soha nem felejtek el. Doktor úr, elfelejtettem, milyen érzés nem a halálra gondolni minden reggel. Most pedig újra emlékszem, milyen érzés egyszerűen élni. Ekkor értettem meg, ezt nem tarthatom meg a rendelőm falai között. Az emberek elkezdték megkapni a Cardiform Ultrát, és ezt mondják ők maguk, az én sugallataim nélkül, az én ellenőrzésem nélkül. Egyszerűen emberek, akik kipróbálták. 12 évig szedtem tablettákat, 4 különböző fajtát, változtattam a kezeléseket, változtattam az orvosokat, a vérnyomásom 180/140 volt, néha 195-ig is felment, minden este egyetlen gondolat, mi lesz, ha éjszaka történik valami, a gyerekeim reggel találnak meg, azt gondoltam, hiszen kezelem magam, mit tehetnék még? Kiderült. A számokat kezeltem, az erek pedig tovább pusztultak. 3 hét Cardiform Ultra után 135/85. Először évek óta úgy feküdtem le aludni, hogy a fejemben nem búcsúztam el az élettől. Amikor a fiam megmutatta ezt a videót, azt mondtam,
Újabb csalók, kapcsolt ki. Láttam már 100 ilyen reklámot, de a vérnyomásom 185/115 volt. Éjszaka 3-szor is felkeltem, nem a mosdóba. Azt ellenőriztem, hogy még élek-e. A feleségem sírt. És azt gondoltam, mit veszíthetek. A tabletták úgysem segítenek. Megrendeltem, átvételkor fizettem, semmit sem kockáztattam. 3 hét múlva 150/95. A feleségem azt mondta, más a tekinteted. Már nem úgy nézel ki, mint egy ember, aki búcsúzik. A fiamnak azt mondtam, köszönöm, hogy nem kapcsoltad ki. Nálam 192/108 volt, kétszer hívtak mentőt, az orvos egyenesen megmondta, ilyen erekkel készüljön fel. Abba hagytam az unokákkal való játékot, féltem, hogy a szívem nem bírja ki előttük, hogy ezt látni fogják. Azt gondoltam, az én esetem már reménytelen, túl késő, túl elhanyagolt. Cardiform Ultra mellett 25 nap után a vérnyomás 142/85 lett. Vasárnap az udvaron fociztam az unokákkal, ha nekem segített, akkor a túl késő nem létezik. 170/105 volt. Minden nap fejfájás, zúgás a fülemben. Megkérdeztem az orvost a Cardiform Ultráról, vállat vont. Nem tudom mi az, szedje azt, amit felírtam. Szedtem. 2 évig. A vérnyomás nem ment 165 alá. Úgy döntöttem, magam próbálom ki. 2 hét Cardiform Ultra után 145/90. A fejem megszűnt zúgni. Visszamentem ugyanahoz az orvoshoz, megnézte a számokat, és megkérdeztem, mit változtatott. Ez volt az egész válasz. 60 éves kor után a vérnyomás ugrálni kezdett. 160, 180, 190. Mindenki azt mondta, hát mit vársz, ez a kor. Az orvosok széttárták a kezüket. Én is elhittem, hát így élnek az idősek. Abba hagytam a vezetést. Féltem, hogy elveszítem az eszméletemet a volánnál. Cardiform Ultra mellett 1 hónap után stabilan 145/88. A múlt héten én vittem el a feleségemet a családjához vidékre. 120 kilométer, 67 éves vagyok, és ez nem életkor, ezek beteg erek voltak, az ereket pedig helyre lehet állítani. Ezek nem az én felügyeletem alatt álló betegeim, ezek egyszerű emberek, akik egyszerűen megszüntették az okot, és a test elvégezte a többit. És most jön a legfontosabb kérdés. Miért nem hallott erről korábban? Miért adnak a patikában újabb és újabb dobozokat vérnyomás ellen, de nem adják azt, ami az okot célozza? Megpróbáltam. Tényleg megpróbáltam. De a gyógyszergyárak nem orvosként jöttek hozzám, hanem üzletként. Azt akarták, hogy a módszert szabadalmaztassuk, és a kúrát 75 000 forintért áruljuk. Én nemet mondtam. Mert reanimatológus vagyok. Mert láttam embereket meghalni. Nem azért, mert nem kezelték magukat, hanem azért, mert nem kaptak valódi megoldást. Számoljunk őszintén. Kardiológus. 12 000, 18 000 forint. 24 órás monitorozás, még 15 000. Vizsgálatok, 50 000, 80 000 forint. Kezelési séma beállítása, 18 000 forint. Aztán egy év gyógyszerek, 150 000 forint. Összesen közel 350 000 forint évente. Azért, hogy a vérnyomásmérőn a számok néhány órára normálisnak tűnjenek. Aztán minden kezdődik előről. Új orvos, új vizsgálatok, új séma. És ön egyetlen gondolattal él. Csak nehogy megtörténjen. És ha roham történik, akkor a test dönt ön helyett. Reanimáció, felépülés, függőség másoktól. Több ezer ilyen történetet láttam. Egyik sem végződik jól. Nem kérem, hogy higgyen nekem szó nélkül, nem mondom, hogy csoda. Arról beszélek, amit minden nap láttam. A krónikus érrendszeri pusztulás észrevétlenül öl. Először fülzúgás, aztán vérnyomás kiugrások, aztán reanimáció. A Cardiform Ultra nem egy egyszerű tabletta. Ez annak a helyreállítása, ami már elkezdett tönkre menni. Kis tételekben gyártjuk, különleges ellenőrzés mellett. Mert a tömeggyártás tönkreteszi a minőséget. Nekem pedig az eredmény számít. Nem tudom, hány csomag maradt addigra, amikor ezt nézi. Amikor egy tétel elfogy,
a következő legkorábban egy hónap múlva érkezik. Ha az alábbi űrlap még aktív, akkor még nincs késő. Nincs előrefizetés, nincs bankkártya adat. Fizetés csak átvételkor. Mert tudom, önt már túl sokszor becsapták. 2 lehetősége van. Első lehetőség. Bezárja ezt a videót, 1 óra múlva elfelejti, holnap beveszi a tablettát, mint mindig, és reméli, hogy még legalább 1 évig szerencséje lesz. De a statisztika nem hazudik. Minden harmadik ember kontrollált hipertóniával 5 éven belül reanimációra kerül. És ezt nem lehet előre tudni. Egyik reggel egyszerűen nem ébred fel. Vagy felébred, de már nem tud beszélni. Második lehetőség. Töltse ki az űrlapot most. 30 másodperc. Kap egy hívást még ma. 3 napon belül megkapja a Cardiform Ultrát, és elkezdheti helyreállítani az ereit, mielőtt a szervezete egyszerűen feladja. Nem tudom rákényszeríteni, hogy az életet válassza. De ha idáig megnézte ezt a videót, akkor belül már tudja a helyes választ. Tamás Német, reanimatológus, aki tudja, hogyan lehet ezt megállítani. És többé nem fog tétlenül félreállni.